Tisztelettel köszöntök mindenkit a Székesfehérvári Szakképzési Centrum Vajda János Technikum bemutatkozó videójának elején. Botlik Zoltán vagyok, az iskola igazgatója. Bővülő létszámú és kínálatú bicskei iskolánk szeretettel várja a környék fiataljait, a tanulni vágyó diákokat a következő tanévben is. Iskolánkat 1952-ben alapították állami gimnáziumként. Elitiskolaként működött, a környék értelmiségének jelentős részét kinevelve. A kiemelkedő versenyeredményekről a honlapunkon adunk minden évben részletes tájékoztatást. A mezőgazdasági és postaforgalmi képzések helyett ma logisztikai, informatikai, kereskedelmi és rendészeti területeken oktatunk. A szakképzés megújulásában bővülő tanulói létszámmal és bővülő képzési kínálattal veszünk részt, Bicske és a környező települések fiataljait oktatva. Iskolánk képzéseit két részre lehet bontani. A szakképző iskolában 3 éves képzés folyik, kereskedelmi értékesítő, azaz eladó szakmában. Ezután van lehetőség érettségire felkészítő 2 éves esti képzésre. A technikum 5 év alatt érettségit és szakmát is ad. Kereskedő és webáruházi technikus, közszolgálati technikus, informatikai rendszer és alkalmazás üzemeltető technikus, illetve pénzügyi, számviteli, ügyintéző képzéseket indítunk. Online felvételi tájékoztató időpontjaink, ahol a felmerülő kérdésekre válaszokat adunk, 2020. októberében, novemberében, decemberében és 2021. januárjában lesz majd elérhető. Az iskola honlapján ezzel kapcsolatban is találhatók részletes információk. A közszolgálati technikus rendészeti, katasztrófavédelmi és rendőri területeken is tevékenykedhet. Állóképességfejlesztés, önvédelmi technikák, a lövészet is érintett szakmai területek. Az alapvető szakmai, jogi, igazgatási ismereteket is megszerzik a tanulóink a nálunk eltöltött 5 év alatt. Kereskedő és webáruházi technikus. Fontos kiemelni, hogy boltvezetői képesítést szereznek a technikusaink. A feladatok a megrendeléstől a termék átvételéig, visszaigazolásáig, minősítéséig tartanak. Folyamatos kapcsolattartás zajlik a partnerekkel és a vevőkkel. Marketing, illetve PR kommunikációs tevékenységet is folytatnak a technikusaink ezen a területen. Informatikai rendszer és alkalmazás üzemeltető. Szerelési, karbantartási és javítási feladatokat lát el, hálózatokat épít ki és működtet, irodai, kommunikációs, operációs rendszerekkel dolgozik, adatbázisokat kezel, programozási feladatokat hajt végre, és irodai szoftverekkel dolgozik. A pénzügyi számviteli ügyintéző szintén technikumi képzés. Annyit kell róla tudni, hogy könyvelői, számlázási, ügyviteli és ügyintézői feladatokat tud ellátni. Ezen kívül ellát adó és járulék fizetési feladatokat is, a pénzügyi és számviteli bizonylatokat kezeli, pénzügyi és hitelügyintézést végez, könyvelői, bérelszámolói feladatok is tartoznak hozzá. Kereskedelmi értékesítőink a szakképző iskolába járnak,
A 3 éves képzés alatt a diákok megismerkednek az élelmiszerek, vegyi áruk és gyógynövények forgalmazásával, műszaki cikkek forgalmazásával, ruházati és vegyes ipari cikkek kereskedelmével. A diákok döntik el, hogy tanulmányaik befejeztével milyen területen tevékenykednek majd a kereskedelmen belül. A felvételi információk a technikumban és a szakképzőiskolában részben egyformák, részben eltérőek, abban hasonlóság látható, hogy 7. évvégi és 8. félévi magyar, matematika, történelem és idegen nyelvi jegyek számítanak. Itt maximum 50 pontot lehet elérni. A technikumnál különösen hangsúlyos a központi írásbeli felvételi eredménye. Itt is maximálisan 50 pontot lehet elérni. Versenyeink szerteágazóak és sokrétűek, néhányat ebből felidézve, az Olimpia nemzetközi angol nyelvi versenyen 2. helyezést értünk el az elmúlt évben világviszonylatban, de emellett volt egy 7. helyünk is ugyanezen a megmérettetésen. Euroszkóla versenyen is rendszeresen indulunk, országos diákvállalkozó vetélkedőn szintén, Diákolimpián rendszeresek a dobogós helyezéseink, a pénztár versenyen is eredményesen szerepeltünk, az online-on országos angol versenyen rendszeresen veszünk részt, és mindig hozunk el helyezéseket. Ezen kívül van saját rendezésű regionális idegen nyelvi versenyünk, illetve saját matematika versenyünk is. Mi világunkhoz hozzátartozik a Futavajda regionális futóverseny. Ezt minden évben megszervezzük, hogyha a vírusvédelmi előírások ezt megengedik. A LibDAP motivációs videóinkat minden évben elkészítjük a diákjainkkal különböző témakörökben. A Sziget Fesztiválon is jelen voltunk, több ízben is, a fenntartható fejlődés témaköréhez csatlakozva. Végzős bált tartunk az érettségi előtt álló diákjainknak. Projektoktatás, nagyobb témaköröket felölelve, illetve ami még jellemző ránk, testvériskolai kapcsolat, ez minket Lengyelországhoz köt. Képeket is csatolunk mindehhez, ez egy lengyelországi kirándulásnak a felvétele. Ez a csoportkép pedig Strasbourgban készült néhány évvel ezelőtt. Itt pedig a Futavajda futóversenyünknek a csoportképét látjuk. Minden évben igyekszünk színvonalasan megrendezni ezt a rendezvényünket is. Miért a Vajda legyen az az iskola, amit a diákok választanak? Részben talán azért is, mert az Európai Parlament nagykövet iskolája, ami fontos és megtisztelő titulus, nemzetközi kapcsolatokkal jár együtt. A diákok lelki-szellemi fejlődését több oldalról is igyekszünk megtámogatni, szakmai, pedagógiai és iskolán kívüli programokkal is. Aktív diák élet jellemez minket, a fiatalok jelentős része mozgósítható a közösségi feladatokra. A jellemzően 30 fő alatti osztálylétszámok mellett több figyelem jut a diákokra. Az is fontos tényező, hogy helyben vagyunk, nem kell naponta akár több órát is utazni. Gyakorlati képzésben szakmai partnereink. Kiemelném azokat a titulusokat, amiket sikerült az elmúlt évben megszereznünk, amikre büszkék vagyunk. Tehát pénzhét iskola lettünk, pénziránytű iskola, ahol a pénzügyi tudatosság fejlesztését tűztük ki magunk elé célként. Az Olimpia versenyről már beszéltem, illetve e-twining
partnerintézmény vagyunk, ami azt jelenti, hogy az Európai Unió oktató programjának is részesévé vált a Bicskei Vajda Technikum. Végezetül szeretném felhívni a figyelmet az online felvételi tájékoztatóinkra. A 8. osztályosok központi felvételi vizsgáját segítő feladatsorainkra, az észforgató levelező matematika versenyünkre, illetve a Vajda próba elnevezésű próba felvételi vizsgánkra, amit decemberben lehet majd megírni, és ami segíti a 8-osokat abban, hogy felkészültségükről képet kapjanak. Mindezekről az iskola honlapján, illetve telefonon az iskola titkárságán lehet tájékozódni. Szeretettel várjuk az érdeklődőket, a fiatalokat Bicskén, a Vajda Technikumban.